karizmával hangosan mondja. Be van kapcsolva. Így, ne félj tőle, jó? Nem bombál. Én az idén, Igen. annyi volna a bizonyság, az idén benn voltam kórházban, és meghallottam, hogy Csász Klavi pásztor. Mi volt a betegséged? Tüdőgyulladásban voltam. Igen. És megállottál, hogy jövünk. igen, meghallottam, hogy Csász Klavi itt lesz Hajdúhatházon, sógorom és testvérem bejöttek hozzám a kórházba, és én kimentem a kórházból, engedélyt kértem a doktornőtől, hogy ő imádkozhasson értem. És hála jó Istennek, Jézus Krisztus akkor a szent pillanatban engem meggyógyított. Dicsőség. És amikor mi visszamentünk a kórházba, akkor szólt nekem a doktornő, hogy Hendre, azt mondja, maga meggyógyult, éppen most néztem a kartonját, holnap mehet haza. Jézus Krisztus által én valójában meggyógyultam, és dicsőség neki, én azóta a kórházt nem láttam. Isten ugye jó bizonyság? Hogy aki benned van, te is meg vagy gyógyulva Jézus nevében. Az asszony nagyon szeretem. Látszik a csillog a szeme, hogy Jézus benne él. Mesélj, mit tett az úr? Már hallottam, hogy ők is hallják, jó? 2 hónapja kaptam egy kisebb infarktust. Van egy kicsit, kapcsolatok le a telefon, légy szíves. Vagy húzd le a hangot, Isten házában vagyunk, igen? 2 hónapja kaptam egy kisebb infarktust, 1 hónapja elmentem Csász Gabi pásztorunkhoz, és ő meggyógyított engem, azóta nem kell gyógyszert szedni, a Jóisten által, ő által meggyógyított engem, azóta nem szedek egy szem gyógyszert sem, 6 darab szívgyógyszert szedtem, és már mai napig nem kell szednem egyetlen egy szemet sem. Emlékszem, mondtad is, hogy valami kezeddel volt probléma, ha? Mi volt? Mesélj kicsit ezt. Zsibbadt a kezem. Így legalább, igen. Zsibbadt a 2 kezem, és már nagyon így keresztbe is nagyon hasgatott, és hála az Úrnak úgy mentem haza, hogy már nem fájt semmi, mikor nem mentem visszapadni. És mitől zsibbatott a kezed a hátát? Mitől? Hát a szívemtől. A szívedtől. Igen, a szívemtől. És az ő meggyógyított? Meggyógyított. Nem kell gyógyszer? Nem kell gyógyszer. Halleluja. Mit mondhatod nekik? Ők is mit csinálják? Higgyenek, hogy meggyógyítja az Úr őket. Bárkit meggyógyít az Úr, ha hisz benne. Halleluja. Látszik az arcán is, hogy az Úr szeretet az Úrnak. Tapsoljuk az Úrnak, kiáltsuk, halleluja. Amúgy érzem az Úrnak a szellemeit amúgy. Érzem az Úrnak a jelenet. Ti is éreztek az Úrnak a jelenet? Akkor nagy dolgokat lesznek ma is ezen a helyen. Mondja, testvérem. Az én betegségem, az Úr Jézus Krisztus nevében üdvözöllek benneteket. Az én betegségem az sokkal komplikáltabb ennél. 1 éve történt velem. Én adósa voltam az Immanuel gyülekezetnek, fel kellett volna mennem. Tegnap beszéltem egy szolgáló testvéremmel, és beszélt nekem a 10 bérpoklosul. Mondom, ez a baj, nem mentem még el megköszönni, nem mentem el hálát adni, pedig meg is ígértem, hogy menni fogok bizonyságot tenni. Én ugyanis a halálból jöttem vissza, rám az orvosok kimondták, hogy 3 napom van, és meg fogok halni. 3 napja van, az komoly. Vagy az orvos azt mondja, hogy a 3 nap van, ez komoly. Miért? Májával, mi volt a májával? Nem ürítette a májam, teljesen, tehát meg volt duzzadva, már nem működött rendesen. A feleségem, aki... A májad nem működött rendesen? Nem működött. Nem működött. Máté szalkán felállítottak, amivel betolnak a műtőbe, hogy nem merem megműteni, mert hogyha felnyit, és nem tudja megindítani a májamat. Várj kicsit. Hallottál? Az orvosok nem mentek megműteni. Nem akartak nyúlni a májához. De a mennyben van egy orvos, aki képes kinyitni a máját. Képes megműteni. Jézus Krisztus, alfa és omega. Igen? És akkor kértem, imádkoztam, Uram, legalább, ha már meg fogok halni, most már megtudtam. Akkor emlékszem, amikor jött Budapesten, azt mondta nekem, pásztor, csinálj velem valamit. Ha nem csinálsz... 40 napot nem ettem, mikor elmentem hozzá. 40 napot? 40 napot. Komoly, igen? És akkor a feleségem gyógyult meg. Akkor imádkoztunk. Igen. Benne ciszták voltak, és amikor hazamentem... Van egy kicsit, állj fel kicsit, hol van a feleséged?
van. Te miben? Várj, sokat beszélsz valami. Miben gyógyultál meg? Miomá. Mioma. És én imádkoztam érte? Igen. És azóta jó vagy? Azóta semmi. Mioma tudod. C'est comme un cancer? Daganat. Uraknak váltónak. Bela bácsi, hallottal a daganat is az út tud gyógyítani. Amen. Mondjuk hangosan, Jézus! Te vagy a gyógyító! Te vagy a orvosoknak a orvosa! Ha hiszel, hogy Jézus az orvos van, akkor tapsolj meg őt erősen. Igen? Akkor felmentünk Pestre, mert mondtam a pásztornak, Charlesnak, hogy én 9 éves keresztény vagyok, de még nem úrvacsoráztam. Megmerítkeztem, de nem úrvacsoráztam, és akkor tudom, több mint 100-an voltunk, és én miattam hálás szívvel köszönöm az Immanuel gyülekezetnek azt a sok imát, amit értem tettek akkor. 150 ember még egyszer egy hónapban úrvacsorázott, hogy én úrvacsorázhassak, mert azt az üzenetet... Emlékszem, kérte tőlem, hogy a pásztor, csak Hát az megváltoztam, várjál, te sokan. Beszéljünk ketten, jó? Lehet megérteni, hogy benne van az a örömet. Emlékszem, Ivo írta nekem a Facebookon, pásztor, akarok úrvacsorozni. Lehet. Mondom, oké, csak miattad, akkor meg fogunk állni egész gyülekezettel úrvacsorával. És jött, és ott volt a úrvacsora, és nagyon boldog volt. Igen? Akkor megtartottak az a kegyelem, az az úrvacsora. Szövetséget kötött velem akkor Isten, úgy éreztem akkor. Hazabírtam menni, és sátoros ünnepség volt a mi gyülekezetünkben. Azért Igen. most beszéljünk. Oké. Hogy Uram, ha már hazabírtam hozni a feleségemet, akkor még vigyél el engem a sátoros ünnepségre. Ha meg kell halnom, akkor ott hadd halljak meg. Úrvacsora után kell mondani, megvallom, meg vagyok gyógyulva te. Milyen hitetlen vagy. Na és akkor az történt, hogy benyitott hozzám. Az ajtó nyitva volt, várta a feleségem és a legidősebb lányom, az nem nálad tért, még nálad a kicsit tért meg. Igen. Várták, hogy meg fogok talán halni mégiscsak, mert már 61 kilóra fogytam le, közel 120 kiló voltam. Nem ettem egyáltalán. És egyszer az ajtó résnyire nyitva volt, és nézzek oda, hogy kinyílik az ajtó. Nagyon hosszú lett, mondja lényeget, mit tette az úr? Bejött hozzám, benyitott, láttam, ahogy benyitott, és innen a forróság elment mindenhova a testembe. Mint az úr megérintett ott, és kivette? És az egész. És utána láttam, ahogy távoztak a kövek belőlem a fürdőszobába. Az úr bement, megérintett a máját, és kivett azok a kövek, amik voltak a hasából. Tudni kell, hogy több mint 1 millió forintot költöttem orvosokra, hogy gyógyítsanak meg, nem tudtak meggyógyítani. Sőt, azt mondták, meg fogok halni. Emlékszem, Isten pedig meglátogatott és meggyógyított. az az ember volt neki vagyona, volt neki pénz, mint a vízfolyás asszony, és minden pénze elköltötte, de az orvosok nem tudták segíteni rajta. De nekünk nem adta pénz, csak az ő szíve odaadta Jézus Krisztusnak, és Jézus Krisztus meggyógyított. Amen. Mi nem szoktunk kérni a pénzet, ahogy sokan beszélnek, mi nem szoktunk kérni a pénzet. Mi csak imádkozunk az emberekkel, és meggyógyulnak. Amen. Adakozást szoktunk csinálni, mert az biblikus. De kérni a pénzt nem szoktuk kérni. A gyógyulást. Azt mondjam még el, az adakozással kapcsolatban. Tötöt kapózta nem is hoztál nekem. Az adakozással kapcsolatosan teljesen csődbe mentem, a kocsimat eladtam, mindent, hogy az orvosok gyógyítsanak, meg nem tudtak. Elmentem, Charles Gabi imádkozott, értem a feleségemére, a családom, a kisebbik lányom meg is tért, és a vagyonom megduplázódott, tudjátok honnan, és nem tudom én sem. Hallottatok? Az a vagyona megduplázott, de nem hozta 10-et. Tartozik az úrnak. Hoztál? Oké, megbeszéljük. Halleluja! Mondja hangosan, meg vagyok gyógyulva!